Sziasztok, mi vagyunk az Epic Crew. Sziasztok! Én Ricsi vagyok. Én pedig Gazboy. Ez egy rövidke kis bemutatkozó videó lenne, amiben elmondjuk, hogy miért kezdtünk el YouTube-ozni, stb. Na akkor, kérdezz fel, Alak, kezdjük. Miért kezdtünk el YouTube-ozni? Hát, hogy miért kezdtünk el? Hát én látom a YouTube-osokat, hogy milyen jó életet élnek. Gondolok itt a The VR-ra vagy a KD-ra, KD csapat. És inspiráltak engem, és szerintem téged is, hogy kezdjünk videózni, hogy híresek lehessünk, hogy minél több nézőt szerezzünk, és híresekké váljunk. Ki inspirált téged? Mint az előbb elmondtam, KD csapat és a The VR. Ugyanez itt is. Mit fogunk látni? Hát eleinte vlogokat, és lehet szó challenge-ekről is szerintem. És majd idővel gameplayeket. És hát így el is mondtad a negyedik kérdés is az elsőből. Hogy mi a célunk. Igen. Hogy minél többen legyünk. Na, hát ez lett volna a mi kis rövid bemutatkozó videónk. Ha szeretnétek még több videót látni, akkor azt egy feliratkozással jelezzétek, hogy lássuk, hogy van értelme folytatni, és akkor majd még jelentkezünk. Na, sziasztok! Sziasztok!